Én úgy gondolok mindig erre, hogy a nyulak választottak engem egy ilyen médiumuknak, én vagyok a hordozójuk, és van egy ilyen 3 nyúl szimbólum, de Trihare, amit elkezdtem használni tudatosan az utóbbi években, és minden alkalmazott munkámba is szemtelenül elkezdtem így belerejtegetni, de úgy, hogy tényleg ilyen bármilyen alkalmazott munkába egy-egy nyúl. Mert ez is egyébként egy nagyon érdekes szimbólum, aminek nem tudják pontosan mi az eredete. A kínai selyemútvonalon megjelent, de megjelenik a német katedrálisokban is, egy csomó helyen feltűnik, senki nem tudja pontosan mit jelent, és gondoltam a kisjátításra, hogy majd én hosszú távon lehetne ez, hogy ez az én hozzám kötődő, és visszafel az időbe is. Tehát én voltam, aki a kínai selyemútvonalon is elhelyezte a nyulakat, én építettem be a katedrába, és majd 2053-ban is én leszek, aki nyulakat fog létrehozni. 2013-ban a Moholi Nagyművészeti Egyetemen diplomáztam média design szakon, masteren, és utána rögtön felvettek ösztöndíjjal a doktori iskolába, multimédia a szakon, és utána pedig 3-szor megkaptam a Derkovits ösztöndíjat, és ebből eddig ilyen életútból látnak ilyen felvillanásokat majd a nézők a mostani kiállításon. Nekem nagyon fontos a nézői szempont a munkáimban, hogy hogyan kerül kapcsolatba a látogató a munkával. Az először 2012-ben egy videó kapcsán merült fel, a Kogártban volt egy kiállítás, ahol meghívtak, a Friss 2012, és behívtak a kurátorok, megmutattam a portfóliómat, és egy videót választottak tőlem. Ezzel a házzal, ahol most ülünk, ezzel kapcsolatos a videó, anyukám elmesél a ház történetét, és benne van egy borzasztó szomorú dolog, hogy anyukám testvére, Kálmánka itt van eltemetve a kertbe, ő a háborúban itt bombatalálat érte a házat, és egy repesz eltalálta a fejét, és sajnos meghalt, és itt temették el a kertben, és ennek az ilyen feldolgozása, és úgy éreztem, hogy ezt az ilyen intim történetet én ezt nem tudnám egy ilyen screenre kirakni, hogy így ott van a falon, és gondolkodtam, és egy ilyen szekrényt alakítottam ki. Tehát egy teret, azon gondolkoztam, hogy találkozik a befogadó az én munkámmal, és egyébként az itt a házban megtalálható egy ilyen magyar bíder típusú szekrénybe, egy formatervező fiúval, két ilyen beülőst csináltam, és középre ilyen hóliolgász cuccokat raktam, és lett egy ilyen szárnyas oltár, gyontatószék, különböző ilyen asszociációkban megjelenő, de igazából az én videómat körülölelő ilyen tárgy, kollázs, mert nagyon sok minden, ugyanakkor a képek is benne vannak, ha valaki végignézi a történetet, a középső részben ott voltak olyan dolgok, amik megjelennek a videóban, és a videó pedig egyébként egy hanganyag, és összerakva egy ilyen lassított felvétel, ami egyébként 2 évvel korábban készült, de amikor így összeraktam őket, akkor így iszonyat jól működött. A pályázati anyagomban Barna Nórával dolgozunk együtt, már 2019 óta, és a mostani kiállításomon megjelenik egy ilyen üveginstalláció, ami ehhez kötődik, és egy videó is megjelenik ezzel kapcsolatban. Az egész egy ilyen a Michelangelónak a Cassinei csata, ilyen csata jelenlétéből indult el. Amikor azt megláttam, nekem teljesen az volt a vízióm, hogy olyan, mintha nem egy csoportképet látnék, hanem egy embernek a mozgását, mint hogyha annak az egy ilyen tánca lenne, ennek egy ilyen, tehát nem sok embert látok, nem 19 alakot látok, hanem egyetlen egy figurának a mozgása. Egy kurzuson egy osztálytársam, Benedek Adrián megkért, hogy egy parafrázis feladatban, hát legyek már én Jézus, hozott nekem egy ilyen kis lepedőt, leültem, csodára olyan jól sikerült a fénykép, hogy én is egy egészen más arcommal találkoztam, a szentséget láttam magamban felfedezni, és az Erasmusra 2011-ben már ezzel a képpel jelentkeztem, és akkor mint egy ilyen utazó ikon elkezdtem magamról ilyen Holyoga sorozatot készíteni, de abszolút egy ilyen vizuális dologból indult az egész, és valamiért nekem 2012-ben volt egy ilyen vízióm, hogy én fel akarok lépni Holyoga show keretein belül, az egyetemen az A38-on készült egy ilyen Mome Masters Night, és én bejelentettem, hogy én szeretnék performálni, úgyhogy én nem tudok se énekelni, se táncolni, úgyhogy én inkább egy konceptuális DJ szettet raktam össze, God is a DJ, I'm a Believer, Like a Prayer, és hasonló számokból. Volt 2 táncos nyulam, akik hóliolgás pólóba voltak, buborékfújót osztogattunk, meg rózsaszírmokat, meg hóliolgás képeket, és valahogy innen indul egyébként az egész művészet is, mert a Kogártba is így kerültem, hogy valaki látta ezt, és így hívtak el a Friss 2012-es kiállításra. Ami nagyon-nagyon jó volt látni, hogy engem például mindenhol a határvonalak érdekelnek, tehát engem a fotográfia is, ami például ki lesznek rakva a Leopold Bloomon, hogy nekem betonra van nyomtatva, ilyen aranymarhabőrön jelenik meg, vagy a fotográfiának is a határa érdekel, mert ugyanúgy azt gondolom, hogy
hogy a médium, tehát én alkotok egy képet, és nekem fontos, hogy milyen hordozón jelenik meg, tehát hogyan prezentálom. És amit ott láttam Hollandiában, ez egy teljesen nemzetközi trendbe illeszkedő dolog, ami az én fejemben volt, és ez egy nagyon jó volt látni, hogy ez nem vagyok egyedül ebbe a világban.